Jaj, Bence. Szegény. Meghalt. Hadd maradjon nyugodtan. Akkor azt javaslom, hogy induljunk el, én megyek arra. Most hogy hívjalak? Aranymosó vagy aranyásó, uram? Még mindegy, úgyis csak az aranyat vadászom. Rendben, akkor aranymosó, uram, menjen arra. Rendben. És te pedig, Kristóf, menj arra. Én megyek arra. De előtte ez még biztos nekem jól fog jönni. Párat kiszedek gyorsan. Biztos jól jön. Kettőt. Rendben van. Szegény Bence. Nem baj. Ez se lesz baj, úgy feljár itt senki. Viszlát. Doktoros. Arra biztos van valami. Tele van a táskám, annyi dolog van nálam már. Nem baj. Nem baj, nem baj. Megnézem ezt a kő. Valamit. Térképészek biztos jól csinálták. Ó. Milyen? Miket találunk még itt? Még a végén kiderül, hogy érdemes volt idejönnünk. Baj, itt van a kezdő. Vagyis nem is kezdő, hanem amivel elindultunk. Ott a húsa. Úgyhogy szerintem... víz. Talán jól jöhet egy palackkal. Nincs nálam üveg. Nem baj, akkor kézzel iszok belőle egy kicsit. Hú, elindulok valamerre. Nem lesz ez itt jó. Legalább ebből a jó forró nyári napon lehűsített. Miért is ne menjünk arra? Ennem kellene valamit. Hallok valamit onnan. Onnan emberek? Emberek? Enyém! Ez az enyém, adod ide? Mit csinál? Nem adom. Enyém. Enyém! Enyém. Te! Enyém, adod ide? Jó Nem napot. adom. Ne volt? Nem adom. Parancs! Tudna segíteni nekem, hogy hol találtam a civilizációt, vagy valamiben? Ez a pia segíthet magán, vegye meg! De egy állat szerintem nincs. Nem Esik, érdekes, vigye. vigye! Rendben. Na mindegy.
Viszlát. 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 Mi? Kik? Hé, ha-hó! Kik vagytok? Csak... Nem. Ti... Mit csináltok? Jól vagytok? Beszívtad? Beszívottak vagytok? Vagy mi van? Nyugodjatok már le! Hagyjátok már abba. Gyertek utánam. Ne legyetek már hippik. Inkább nézzétek mit találtam, aztán hagyjátok abba, nézzétek mit találtam. Kristóf, mi izét csinálsz? És te aranymosó. Na nézzétek mit találtam. Látjátok? Ilyen... Nem tudom mi ez. Ilyen lila valami, amit rám sóztak ott. Először azt mondták, hogy vegyem meg egy ilyen boltba, vagy nem tudom mi, de kettő ilyen paraszt embernek nézett ki. Rám sózták ezt, és már azt mondták, hogy vigyed innen, de akkor ingyen, és akkor adtak kettőt belőle. Egyet ott ittam, vagy mi ez, eldobtam, és valami... Nézzétek meg milyen hatása van. Ez biztos valami erősítő, vagy valami. Hát, valami. Mindegy, találtatok valamit egyébként? Miért nem beszéltek? Mi van veletek? Mindegy. Így kiderítjük. Na gyertek! Mi van veletek? De van neked, nem? Itt valami nincs rendben. Mi? Mivel ne? Értjük. Mi van veletek? Mi van? Semmi. Semmi. Oké. Bebeszedünk egy kicsit. Szerintem... Találtatok valamit egyébként? Ahol Semmit. találtatok valamit? Én sem. Akkor itt maradunk egy ideig. Nem tudom. Biztosan minden rendben van? Nem úgy Ja. tűnik. Persze.
Jó, ti menjetek fát vágni valamit. Várjatok egy kicsit, ti menjetek fát vágni, légy szíves. Fú, itt valami nagyon is rendben, be kell írni a naplóba. És írjam. Nézzük meg a térképen, hol vagyunk. Amerikai Virgin szigetek? Jó. Hol lesz a... Amerikai Virgin szigetek. Aki nekem eddig segített, itt valami nincs rendben. Itt valami nincs rendben. Aki eddig nekem segített, az ellenem fordult. Jó. Srácok, építsetek oda egy házat, odaadom az alapanyagaimat, amiket magammal hoztam. És a baltámat is. Ez így nem lesz jó. Jézusom, itt nincs valami nagyon rendben. Nagyon nem jó az így. És ők még ketten is vannak. Gyanítom, hogy itt valami probléma. Van ilyen ügy.